A dolog, amit el akarok mondani, az úgy kezdődött, hogy én éppen az ágyon feküdtem. Habár fáradt nem voltam, csak egy kicsit ledőltem úgy reggeli után, ebéd előtt. Én ilyenkor gondolkodom. Az asszony szerint persze csak döglök, de hát ehhez a fehér népek nem értnek. Akinek van, az tudja. Hát, ahogy így fekszem, egyszer csak hallok egy nagy visítást. Kinyitom a szemem, látom a fejem fölött a plafonép, úgyhogy a ház nem dőlt össze. Szippantottam egy nagyot a levegőből, de fűszagot sem éreztem. Már éppen készültem az oldalamra fordulni, amikor beiront az asszony. Hát amiket akkor mondott rólam, azt én most itt nem mondom el magiknak, de a lényeg az volt, hogy kálják fel, mert a kutya magát kékre megfestette, és bejött a házba. És most az új perzsának vége van. És hogy a hibás, ezért én vagyok, mert én arra is dög vagyok, hogy az udvart egy cseppet összetakarítsam. No, akkor én felkáltam, feltettem magamra az alkalomhoz illő gyászos pofát, és kivonultam felmérni a kárt. Az asszony meg megettem, és így néztük ketten a szönnyeget, míg nem én megalapítottam, hogy ez szép kék. Akkor életem, lelkem párja olyan bőgésbe kezdett, mivel később mondta állítólag, akkor jött ő rá, hogy kivel is költözött össze. Megtöltöttem a fejmosótalat meleg vízzel, és nekiálltam. Ő meg egyre csak bőgött. Én ott 4 kézláb sikaltam a szönnyeget. Egyszer csak olyan röhöket nékem támadt, hogy csak no. Akkor az történt, hogy az asszony a házból úgy kifutott volt, hogy aznap már többet nem is láttam. Én már éppen azon voltam, hogy visszadőlök gondolkodni, amikor beállított a sógor, hogy hozott azt mondja egy üveg pálinkát, és hogy mi mostos ketten igyuk meg. Az üvegnek a felénél, ha tarthattunk, mikor elkezdte az öklével várni az asztalt, hogy azt mondja, az a magasságos, hogy bassza meg. Én arra nem szóltam semmit, mert ő járt 2 évet a teológiára, nem én, és gondoltam, biztos ott tanulta. Aztán egy kis idő múlva abba hagyta, rámutatott, és azt mondta, hogy neki olyan szép lelke van, hogy én arról verseket írhatnék. Ezután gondolom, be akart ezt bizonyítani, kiállt a konyha közepébe, és a 2 kezét szétvette, és aztán hanyat magát. Ekkor jött át a szomszéd, akivel aztán a maradék pálinkát megittuk. Közben nem szólt semmit, de mikor ment el az ajtóból, visszafordult, kihúzta magát, és gondolom, hogy búcsúzásként azt mondta nekem, Sanyika, jól jegyezze meg, hogy erősen jó helyre költözött, mert nálunk itt a ganyészak május előtt sehol nem érződik. No, hát ezt csak azért mondom el, hogy lássák mások is, hogy én hibás semmiben nem vagyok, és hogy nem igaz az, amit az asszony rólam mindenütt terjeszt.